Sziasztok, én is Kristóf vagyok, mellettem Zsolti, Sziasztok! és hát most elkezdünk újra videózni, volt régen egy csatornánk, azt abba hagytuk, megvannak rá okok, hogy miért. Hát most elkezdtünk egy újabb videósorozatot, igazából ennek az lesz a lényege, hogy bemutatunk mountokat, hogy lehet megszerezni vagy kirepúzni, bemutatunk BG-t, Battlegroundot, Wintergraspot, és sok ilyesmi dolgot. Hát igazából ezek ilyen oktató videóféle dolgok lesznek, és igen, ez a Cool Beans, ez Zsolti, ott fut. Ja, ez nem ő volt, nem talált, na mindegy. És hát tulajdonképpen ennyit is szeretnék mondani. Nem ketten leszünk, lesz egy harmadik társunk is, csak ő most jelenleg nem lehet itt. És itt engem zaklat valaki, úgyhogy én innen eltávozok. Na, hát kezdjük is, első részünk az arról fog szólni, hogy Battleground. Na már most, ugye van itt ez a kis horda jelű fülecske. Igen, hát ez így néz ki, hogyha horda vagy, azaz ha jó vagy, ha meg alis vagy, akiket utálni kell, akkor itt egy sokkal szarabb, hülyébben néző jel van, na mindegy. Szóval, ugye hordás vagy, itt van egy ilyen jel, erre rákattintotok és kihozza itt ezt nektek. Itt van ez a két fül a PvP, itt ez egy arena team, két arena teamben van, egy 2v2 és egy 3v3. Hát most erről ne beszéljünk, mert ezt hagyjuk. Mert majd ebből másik videókban lesz erről szó. Hát ez kell nekünk, ez a Battleground fülecske. Hát itt ugye van itt a Join Us Party, az hogyha csoportban vagy mással, akkor erre kell menni. Hát nézzük is először, minden nap első menet, ha nyersz, kapsz 3720 honort és 25 aréna pontot. Na most ez az aréna pont, ez a későbbiekben lesz jó, mikor már erősebb felszereléseket szeretnénk venni magunknak. Ez is majd benne lesz egy másik videóban, ezt most nem magyarázom el. Most éppen oda tartok, ahol be tudom mutatni, hogy hol tudtok venni felszereléseket aréna pont, honorból. Menjetek el OG-ba, egy pillanat Zsolti. Menjetek el OG-ba, és itt erre, itt a Flying Master mellett gyertek erre, és közben Zsolti mondja, amit szeretne. Az, hogy itt a PvP füleskében tudjátok megnézni, hogy mennyi honor pontotok van. Ja, igen. Szóval itt írja fönt a honort, és itt az arena pontot, de az arena pont még nem fontos, majd másik videókban. Na szóval itt erre feljöttök, és itt bejöttök ebbe a nagy hordazászlós helyre. Ide bejöttök, és erre eljöttök. És akkor tudjátok megvenni azt a szettet, ami Krisnek van. Igen, hát ez itt a Full Furious Gladiator szettem. Ezt tudjátok itt kivenni honor pontból. Itt ennél a kettőn árusnál tudtok venni potikat és stb. Tabardot? Meg tabardokat. Itt pedig tekercseket és kristályokat. Na mindegy, hát ez a három eladó itt a fontos nekünk. Ez az egyik, ez a legjobb dolgokat árulja. Tényleg jó, hogy itt vagyok, úgyis ki akartam venni itt valamit. Kiegészítőket árulja. Igen, ezek kiegészítők igazából, ez a nyakas, ez a karkötőféle, ez nyaklánc, stb. Bocsánat, csak közben itt nézegetem nagyba a dolgokat. Na jó, ez meg van véve. Itt tudjátok kivenni a Full Furious szettet, hát van intelligenciás, ami varázslóknak és healereknek jó. És van a staminás, az az életes és ilyen kritikás, strike-os. Itt pedig és itt vannak igen, itt ki lehet venni a relentless kiegészítőket. Cipő, öv, és amit akartak. Gyere még vissza a Bradful kiegészítőket. Igen. És a övet meg a cipőt, övet meg a cipőt, az csak 1400-as arena rating. És 1300-as arena ratingtől lehet kivenni. Igen, de ez még
hagyjuk, ez videóban majd lesz. másik videóban lesz. Ott van még 2 áru, azaz még 4 áru, és ezek itt egymásban vannak szépen. Ennél lehet tehát valamivel rosszabb dolgokat venni, de hát igazából ezzel foglalkozzatok. Ilyen gagyi honoros cuccok. Igen, azokat nem kell bántani. Na jó, Ó, átadtam a lídert. Akkor? Oké, mindjárt. Már, Hát igazából erről ennyit. Amikor itt nem hiszem Battlegroundot, ki lehet valószínűleg random Battleground, az bármelyikbe bedobhat, és itt ki lehet választani más fajtákat is. Szóval hogy milyen fajtára akarsz menni. Mi legtöbbször random Battlegroundra szoktunk menni, mert oda hív be Igen. leggyorsabban. De egy pillanat, és ezt mutatom is. Hát igazából itt a Battleground fülnél ki tudjátok itt választani, hogy hova szeretnétek menni. Itt van egy csomó fajta, de erre érdemes erre a Random Battleground nevezetűre, és akkor itt Join Us Party. És be vagytok invelve, mint látjátok. És innen már csak annyi a dolgotok, hogy vártok. Igen, hogyha partiba vagytok, akkor mentek a Join Us Party-ra. Ha meg egyedül, akkor Join Battle-re. És behív, megvárjuk meg behív. És utána pedig És elmegyünk. itt még lehet azt megnézni, hogy van ilyen Winter Grasp, ahol Igen, de ezt most szerintem hagyjuk, és majd a következő videóban úgyis erről lesz szó, és akkor addig bemutatok másokat. Hát, kezdjük is itt. Ez itt az Action House, aukciós ház. Hülye vagyok én is. Itt tudtok venni dolgokat. bemeket, Mindenféle szart, például itt lehet venni fegyvereket, ki tudjátok választani, One Hand Axes, és akkor itt ki tudjátok választani. Hát itt nem árulnak valami jókat, ezeket érdemesebb máshonnan beszerezni, de hát igazából ott mindenki megtalálja azt, ami kell neki. Hát mi van még itt Orgrimmarba? várj meg, Hát például igen, és várj meg, mert hú, pattanj be mellém. nem, most nem. Léci. Na jó, nem vagy, gyere ide. Úristen, de gyors vagy. Na, vigyél be ezébe. Hova? Bankba. Köszönöm. Itt a bank, itt ez a 3 fószer. Ez mindegyik egy ilyen bankára, ahol lehet berakni dolgokat, de hát én nem raktam még Lehet be. bevenni És begeket lehet is. venni begeket. Ó, De nekem itt ez, van 4 Fury cucc. tulajdonképpen ez nem fontos. Ez itt a fontos, hogyha a gulyadba vagytok, azaz ilyen csapatba, akkor itt van egy bankotok, hát nekem ez itt egy elég rossz gulyad, de lesz jobb. Na jó, hát ezzel se kéne nagyon Figyelj, most szép foglalkozni. kardon van. Menjünk is tovább. Hát akkor, ami itt van OG-ba, azt meg is Át mutogatom akarsz nektek. változni? Na, van nekem is nyugi. Ja. Ugye hát erre el kell jönni, és itt hát egyrészt tudtok kitalálni szakmákat, de ez is megint egy másik videóban lesz megmutatva. Portál. Először is ide bejöttök, ennél a csajnál itt lehet leadni egy küldit, azt hiszem, hogy ezt. Itt ezt megcsináljátok. 60 runkladot kell szerezni, amit majd megint másik videóban be fogok mutatni, igen, ezt most sokszor fogjátok tőlem hallani. Ezt a runkladot megszerzitek, és tudtok venni ilyen szép farkasokat. Na most ezeket a szép farkasokat, ha erre tovább jöttök, erre tudjátok megvenni, ezt is megmutatom pontosan, hogy hol. És akkor... Ja, ott a bábuk mellett, ugye? Aha, ja. Közben igazán behívhatna végébe, max majd vágunk egyet. Na szóval itt vannak ilyen próbabábúk, ezeket lehet ütlegelni, most nem fontos. Nagyobb meg, hogyha... És na az most, tehát jó, igazából annyi, hogy még tegyük fel, hogy csináltok egy Battle.net 7-es kardot, arra ne számítsatok, hogy én most arra a videót fogok csinálni, mert semmi kedvem. És most per pillanat nincs is rá pénzem, hogy vegyek Battle.net 7-es kardot. Mikor lesz meg a Primo? Nem tudom, majd ha megszerzem. Na szóval, az a lényeg, hogy itt tudtok venni. Vagy nem, először erről beszélek, hogy még tegyük fel, hogy vesztek egy kardot, vagy valami, és látjátok itt a képességeiteknél. Hogy Jó, hát nulla mondjuk nincs. ti nem látjátok, mivel hogy nekem ez egy program, majd ezt is látni fogjátok. Szóval az a lényeg, hogy belesebeztek valamibe, és látjátok, hogy nem sebeztek bele semmit. Igazából nagyon keveset, az a lényeg.
akkor ide szépen eljöttök, és elkezditek ütlegelni ezt képességekkel ezt a És akkor zet, elkezdődsz stackelődni és lent a kard. itt a chatbe ki fogja írni, hogy attól függ milyen kardotok van, nekem ez two-handed sword, ha jól tudom, de nem tévedek. Ugye keresek, mint például... Igen, nem tévedek, és Van akkor azt ez. fogja kiírni, hogy two-handed sword. Damage, stb. És akkor kiírja, hogy hanyason van. Most ez 400-ig lehet ezt felstackelni. Hát nekem 396-on van, de... Ha eléred a 300 valamennyit, akkor már elég nehezen stackelődik. Hát igen. Szóval Most- ezért én itt hagytam rá 396-nál, most majd csak így, amikor ölök valakit, max akkor szakkelődik. Na jó, Na, elmutatok mikor. Mondjad. Az, hogy most például felvettem ezt a kardot, azért nekem nincs felstackelve, és most meg egy pár skillt belenyomtam, az kiírta az, hogy your skill is sword has... igen, de mindjárt meg is nézem, mert nekem is vannak ilyen kardjaim. Ezzel lényegesen kevesebbet sebzek, és akkor most elkezdjük ezt sebezgetni. Ne, én is most, én nem stackeltem belőle. Neked nem a night, neked nem az a night, Az már fel van. night time. Ez? Ja. Azt is stackeltem, de az azt hiszem már fel van valamennyire. Felstackelem a healer kardomat. Hát az cuki. Na jó, mindegy, most ezzel nem Get el szívok. kard. Azt nem stackeljük. Igen, az a baj, hogy ezek itt szördek, nem az Axe, de azt már felnyomtam. Na jó. Szóval, miután leadtátok azt a 60 runglodot, amit mutattam, eljöttök ide. Itt, nem tudom mi, na mindegy. Itt ennél, Behívott. tudom, mindjárt gyors, ezt megmutatom, itt az I'd like to browse your goods. Tudtok venni mountokat, ezek farkasok, és hát ennyi. Na jó, hát akkor menjünk is el BG-be. Most kicsit lassan fog betölteni, vagy nem tudom. Hát igazából gyorsan betöltöttem. Akkor jó. Akkor aranyos vagy. Mindjárt. Na jó, ez itt a Battleground, ez itt az egyik pálya, és több is van, de most épp ezen vagyunk. Itt az az első dolog, hogy buffolsz. Fölnyomod azokat a buffokat, amik kellenek neked. Én ezt a kettőt szoktam használni, lehet, hogy rosszul csinálom, nem érdekel, én így csinálom, nem is fogom megváltoztatni senki kérésére vagy véleményére, úgyhogy ne is írogassatok, hogy milyen béna vagyok, vagy ilyesmi. Én saját módszereim és igazából ahogy tanultam barátaimtól, azt szerint játszok. Úgyhogy Az Lich King Glow, ugye? Ja, nem nagyon érdekel, igen, De az nem nem nagyon érdekel, hogyha valaki mást ír. Na szóval itt elindultok BG-ben, mentek és ölitek az allisokat. Fordított esetben az ha allis vagy, akkor a hordásokat, de ezt nem ajánlom. Aki allis, ezt utálom. Utálom az allisokat, rohadékok, nem, Itt egy gyerek, itt egy aztán allis, vagyunk ezt be. meg kell ölni. Jó, úgy meg van ölve, kész, ennyi, meg van ölve az allis, kaptam érte 310 meg honort. belaggoltam. Úgy visszajött az, hogy újra több honort kap. Igen, Ja. Tényleg kicsit Nagy az. suta. De kaptam 310-et. Mm. A 31-et. Na lehet nekem is annyi van kiírva, nézem. Nem vagyok. Ja, Ja. 31, de 310-et kapsz. na jó, mindegy. Szóval, így ölitek az allisokat, igazából ennyiből kell állnia. Ott van még egy, azt is meg kell szépen ölni. Főleg, hogyha rá tudtam volna, ott Elfolyt. van. Így. Na. Jó. Lol, be vagyok bagolva. Mégse? Nem tudom. Na, most Zsolti elment egy pillanatra, mindjárt jön, addig megyek tovább. Itt ugye vannak továbbra is allisok, ott fut egy kis rohadék, egy humán paladin. Igen, másik videómban azt is be fogom mutatni, jól gondoljátok, hogy milyen kasztok vannak. De ez majd csak a későbbiekben. Szépen meg kell őket ölni, le kell őket gyilkolni, le kell őket kaszabolni. Kinek hogy tetszik? Úgy, meg is van az egyik ölve. Itt vagyok. Ott van, másik is meghalt. Nagyon jó. Most, még nem halt meg, még ott van. Hogy rohadna meg. Nagyon belaggoltam. Dragon Jó. Hunter. Ja. Jó, hogy ledobjuk, és akkor elvileg meg kellett volna, hogy halljon, de most! Na most! Mondom, akkor most. Jó, meghalt. És akkor el kell nyomnom a bubimat, egyrészt mert laggolok, mint állat, mert ez a fehér geszi szar, ez Jó. annyira laggoltat, mint a szar. És
most valahogy meg kell próbálnom elmenekülni. Hát az nehéz lesz, mivel többen is követnek, úgyhogy úgy gondolom, hogy itt a vége az én szép kis életemnek, igen, meg is haltam. Úgyhogy erről ennyit. De hát igazából tulajdonképpen ennyi a dolog. Most azt nem várjátok el tőlem, hogy végig is fogom videózni a Battlegroundot, mert tulajdonképpen ennyi az egész. Annyit még elmondok róla, hogy a végén, mikor nyersz vagy vesztesz, akkor kihozza ezt. Itt lesz alul egy Leave Battleground fülecske, arra rámentek és azzal léptek ki. És hogyha ezt itt pörgezitek le vagy föl, akkor látjátok, hogy hol van a ti helyezetetek. Itt látjátok, hogy hány killetek van, itt hogy hány halálotok, itt hogy hány asszisztotok, mennyi damage-et vittetek be, mennyit healeltetek, kicsit leugrottam, mennyit healeltetek, és itt hogy mennyi honorotok van. Hát tulajdonképpen ennyik voltunk mára, ha mondhatom így. És ez most egy WoW oktató videó volt, amiben a Battlegroundot mutattuk meg. Következő részben jön vagy a Wintergrasp, vagy a PvP. Az még attól függ, hogy fogunk állni. És már hát igazából a Wintergrasp az 2,5 óránként van, és hát igazából ez is nagyban függ a dologtól. Úgyhogy hát ennyik voltunk mára. Én Kristóf voltam, mellettem Zsolti. Sziasztok!